Kedves nézőink, hát nem is tudom. Szóval az a helyzet, hogy gondolkodtam azon, hogy gyerekbetegségek, van egy kis influenza járvány, nem is kicsi talán. Puta György a vendégem, jó reggelt kívánok, házi gyermekorvos, de nem. Nem erről fogunk beszélgetni szerintem. Mi történt tegnap? Egyáltalán, miért fontos az orvoskamara? Azért kérdezem, hogy a bocsánat, annyit segítünk a nézőknek, hogy Puta György az egyik, ugye a házi gyermekorvosok országos szervezetét vezette sokáig, tehát pontosan tudja, hogy hogyan, miként zajlanak a különböző egyeztetések a kormányzat és az egészségügyi érdekképviseletek között. Így van. Jó reggelt kívánok a nézőknek. Igen, tehát, hogy szokták, hogy azért egy negyed mondattal mindenképpen reagáljak arra, ami a felvetődő, hogy sajnos nagyon nagy influenza járvány van. Erről a gyerekek fogom, nagyon betegek az influenzában, illetve nagyon sokan betegek, és elég rendesen elkapta őket. De de ugye a napi munkánk közben azért sikerült mondjuk úgy egy szóval, hogy a szakmapolitikának olyan helyzetet teremteni, hogy ne legyen időnk és energiánk annyi ráfordítani a betegekre, végül is az nem számít annyira, hogy a betegekkel mi van, az számít, hogy a kormányzati munkában mi van. Tehát elnézést, de ez a cinizmus kijött belőlem. Tehát az, hogy mi történt tegnap, nyilvánvalóan, hogy ezt mindenki és ez nekem rögtön, hagyj jelzem, ez nem tudom a szubjektivitásomat azért teljesen félretenni, bár illene objektív szakértőként megjelennem itt a képernyőn. Tehát nyilvánvalóan, hogy mindenki úgy állítja be a dolgot, ahogy ő érzi, de azt, hogy itt egy nagyon komoly, és elnézős, de én úgy gondolom, hogy itt nem az orvosi kamara élt vissza a hatalmával, mert az orvosi kamarának nincs hatalma, ezt szeretném megjegyezni, mint orvost, és mint eddig kötelezően kamarai tag. Itt egyértelműen a kormány élt vissza a politikai hatalmával. Az, hogy ki hogy értékeli azt a megoldást, hogyha valami nem jól működik, és a jog nem szerint működik, de nem a kormány szájéze szerint, akkor hát a jogot meg kell változtatni 24 óra alatt abba az irányba, hogy utána jogszerű legyen minden innentől kezdve. Igen, azért voltam egy civil, elsősorban érdekvédelmi és szakmai szervezetnek a vezetője, meg előtte még egy-két évtizedig a vezetőségi tagja, tehát aktív vezetőségi tagja, mert személy szerint hiszek a civil önszerveződésben, és ezekbe a most nem a politikai, hanem úgy általában az önkormányzatiságban, tehát azt, hogy az ember a saját érdekeit a saját körében tudja megfogalmazni, és ezeknek az érdekköröknek kell egy szervezete lenni, nem szépen magyarul mondom, de megértettük. Aki aztán a mindenkori hatalommal szemben tudja ennek a csoportnak az érdekeit képviselni. Ebben a formában, miután civil szervezetek többen léteznek, hiszen mi magunk is ugye egy orvos szakmán belüli kis szakmának a civil szervezete vagyunk, mert a szervezet létezik attól, hogy nem én vagyok az elnöke, csak már más. Az orvosi kamara nem véletlenül nem panaszkodott senki a kötelező tagság ellen, mert igazából így tudta egységesen képviselni a mindenkori kormányzattal szemben az orvos társadalomnak az érdekeit. Ez az. Tehát igen. Az orvostás, mert ugye ha van a házi orvosoknak egy érdekvédelmi szervezete, van a házi gyerekorvosoknak, világos. Van, most nem poénkodásból mondom, de biztos van az urológusoknak is. Persze, hogyne. Na most ők egy szűk szakmának az érdekeit tudják nézni, és nyilvánvalóan ez nagyon fontos, és ezek rendkívül fontosak, hogy működjenek, hiszen a másik fele pedig az, hogy nekünk, és ezt
amíg én vezettem, ezt tudom, hogy működött, nekünk nem csak a kormányzattal voltak érdekegyeztető tárgyalásaink, hanem adott esetben a kamara vezetésével is, hiszen azt akartuk, hogy az orvoskamara, aki egységesen képviseli az orvostársadalmat, azt vegye figyelembe az érdekérvényesítéskor a mi szűkebb csapatunknak, hogy úgy mondjam, az érdekeit. Na most nyilvánvalóan, hogyha egymás felé korrektül nyitott emberek vannak ebben a rendszerben, akkor ez meggyőződésem szerint működik. Szerintem elég jól működött abban az időben is, és gondolom most is elvileg működik, mert nem tudok róla, hogy az új vezetésnek valami súlyos nézeteltérései lennének a kamara vezetésével. Tehát az, hogy a hatalom mennyire ugyanaz érvényes rájuk is, amit mondtam, a hatalomnak, a mindenkori kormányzatnak ugyanúgy kötelessége lenne nyitottnak lenni a jelen esetben az orvostársadalom érdekeivel szemben, és hát ez nem úgy működött az elmúlt időszakban, mint ahogy hát sokunk szerint ennek működnie kellett volna. Mit gondol arról, hogy most ugye azt mondták a parlamenti döntés során, hogy 30 nap áll rendelkezésre az orvosoknak, ha nem nyilatkoznak, leesett a kipám, ha nem nyilatkoznak arról, hogy kamarai tagok akarnak maradni, akkor automatikusan törlődnek, hogy mennyire figyelmesek az orvosok, tehát hogy mennyire figyelnek erről, hogy igen, én akarok, kamarai tag akarok maradni. Hát ha az érzéseimet mondom, akkor a válasz egyértelmű, hogy nem nagyon. Nem nagyon. Tehát én ezt láttam, eleve a saját szervezetünkben is kétszer kellett írni nekik, hogy egyszer fizessék be a tagdíjat, és nem azért, mert ők ki akartak lépni, hát az semmi, hát azt mondta volna, hogy elfelejtik, nem foglalkoznak vele. Az 50 ezer orvos, ugye, ha jól tudom a számot, ennyit mondott a kamara elnöke, hogy 50 ezer ugye, aktív tagja van az orvostársadalomnak, az 50 ezer orvosból tudti, hogy 30 ezer mindig elfelejti, hogy mit kell csinálni. A házi orvosoknak ugye általában van könyvelője, szerintem azok jobban tudják, hogy mikor kell befizetni, mint az orvosok. Tehát egész biztos, nem véletlen. Mindig azért tegyük hozzá, hogy az apró félmondatok azok mindig nagyon-nagyon árulkodóak. Most nézők tudják, hogy párhuzamot von, mindenki a maga oldaláról hozza ugyan, de párhuzamot von a 2006-2007-es alkalommal, amikor ugyanígy a kormányzat, az akkori kormányzat, és ezért mutatjuk, hogy sajnos tisztelt politikusaink, nincs új a nap alatt, mindenki ugyanabban, én tudom a közmondást, hogy nem lehet kétszer ugyanabban a folyóba belelépni, és lásd csodát, a magyar kormányoknak mindig sikerül ugyanazokba a folyókba belelépni, mint akiknek az előzőbe, ezt mondjuk ki nyugodtan, tehát, hogy a párhuzamot mondják. Ott a kamara, ott mintán elfelejtette az akkori hatalom ezt pontosítani, az akkori kamara vezetés rendkívül a maga érdekében okosan úgy döntött, hogy fordítva megy a dolog, azt kell jelezni 30 napon belül, hogy ki kívánok lépni, tehát élni akarok ezzel az új törvény adta lehetőséggel, és akkor ki van lépve. Na most ez bizonyítja azt, amit az előbb kérdezett, és én válaszoltam rá, hogy akkor 20-30% lépett ki, mert annyi érezte úgy, hogy ő ebben nem akar részt venni. Most a kormány valószínűleg már emlékezett, hogy mi történt 15 évvel ezelőtt, ezért most eleve úgy hozta a rendeletet, hogy a mai nappal, mert ugye éjféltől érvényes ez a dolog, tehát szeretném bejelenteni, hogy itt és most én per pillanat nem vagyok az orvosi kamara tagja, mert éjjel kiléptetett a magyar kormány az orvosi kamarából, és nekem 30 napom áll rendelkezésre, hogy elővegyek egy papírt, vagy nem tudom micsodát, és jelezzem az orvosi kamarának, hogy én viszont visszalépek. Tehát nagy különbség, hogy kilépek, vagy visszalépek. És hogy az előbb kérdezte, és én mondtam, miután nagy valószínűséggel az orvostársadalom kétharmada nem foglalkozik
a problémával igen, de azzal, hogy ő most vegye a fáradtságot és csinálja, ugyan majd ráér 30 nap eltelt, itt és most szinte biztosra mondhatom, hogy 30 nap múlva az orvosoknak max az egyharmada lesz az orvosi kamara tagja. Lehet, hogy utána még lépnek be, mert majd még gondolkodnak rajta, meg nem tudom micsoda, de az, hogy hány ember lesz az, aki most arra gondol, hogy egy héten belül intézzem el a dolgot, mert ez fontos, nagyon kevesen. De ez nem jelenti azt, hogy ennyien támogatták, vagy annyian nem támogatták, tehát ezekből a számokból politikai következtetéseket levonni, az egy nagyon-nagyon melléfogott történet. Mit javasol az orvosoknak? Nem kell politikai következtetések levonása nélkül. Éppen azért, mert minden ki átpolitizált, és nem gondolom, hogy nekem jogom és kötelességem lenne bárkinek a nézetrendszerét akár csak meggyőzni. Minden. Felnőtt emberek vagyunk, ugye, hogy szoktam mondani, hogy felnőtt ivari emberekből áll az orvosi kamara alapvetően. Én tényleg azt tudom mondani a magam jó szívéből, hogy csak azt tegye meg, hogy foglalkozik vele. Tehát ne legyen ilyen, finomabb kell fogalmaznom, tehát ne legyen olyan csendesen megalkuvós, hogy ugyan nem érdekel semmi, csak végzem a munkámat, és nem azt a világot éljük sajnos, ahol egy orvosnak csak az a feladata, hogy semmi mással ne törődjön, csak végezze a munkáját. Végig kell gondolni ezt az egészet, és utána tényleg a saját meggyőződése, a saját gondolatai szerint döntsön. Ez mindenkinek a magánügye, én ezért véletlenül se szeretnék semmit sem mondani, én nem akarok senki, én tudom, hogy én hogy fogok dönteni, de mindenkinek, én ugyanúgy fogok barátkozni a kollégáimmal, aki így döntött, meg aki úgy döntött, mert az egy-két külön dolog. Csak az a lényeg, hogy gondolja végig, és ne azért ne döntsön, mert ugyan mit érdekel engem ez az egész. Utolsó kérdés, influenza járványra. Még most is van idő, hogyha valaki most kap pénzbe, hogy oltassa magát? Hát nagyon, vagy inkább határ, nagyon határeset. Már, tehát az az kérdeztem. Igazság, hogy már annyira benne vagyunk, hogy ilyenkor félre ne értsem. Kétféle, ugye itt azt hiszem műsorban is beszéltünk, hogy kétféle oltóanyag van, és a megnevezés nélkül mondom, tehát van, amelyik a legyengített vírust magát igen. tartalmazza, ez rövidebb idő alatt fejti ki a hatását, tehát ad abszurdum, ezt még lehet, hogy időben be lehet adni, viszont ennek eleve van mellékhatása, és nagyon sokszor ez összekapcsolódhat. Mert éppen akkor benyalta az influenzát, hiszen tombol már, tehát itt nem arról az, hogy majd hetek múlva lehet elkapni, mindenki véletlenszerű, hogy holnap után, vagy csak másfél hét múlva, és akkor nem lehet tudni, hogy az oltástól lesz rosszabbul, vagy a betegségtől, vagy a kettőtől együtt. A másik oltóanyag, amelyik nem tartalmaz kórokozót, csak egy fehérje darabot, és az biztos, hogy semmilyen mellékhatással nem bír, viszont ennek éppen azért, mert sokkal, úgy mondom, vékonyabb az a meccs, amelyiken kialakul a védettség, ehhez hosszabb idő kell, attól félek, hogy ebből már kicsúsztunk, mert ez 2-3 hét, mire kifejti hatását, addigra már túl leszünk a javán az egésznek. Mindenki előre kellene, hogy gondolkodjon. Ez is olyan dolog, hogy utólag ne panaszkodjunk, mert eleget beszéltünk itt ebben a műsorban, én már bizony, egy csomó bizony. Más műsorban is, amerre jártam, már decemberben, hogy akkor kéne, elmondtuk, hogy nagyon durva influenza járvány lesz. Sajnos itt most kivételesen a jóslatok bejöttek, mert nagyon a lefolyás szerint tényleg sok-sok éve nem volt ilyen erős influenzánk, mint az idei. Ha valaki beteg, lázcsillapítás, és maradjon otthon, és pihenje és ki, folyadék, ez az folyadék, egyetlen folyadék. Dolog, amivel meg lehet a szövődményeket úgy, ahogy, de meg lehet úszni. Tessék odafigyelni a doktor úrra. Köszönöm szépen, hogy tudtunk beszélgetni. Nézőink, kedves nézőink, most híradó jön, utána jövünk vissza élőben. Addig is a legjobbakat.